Kerekek és görgők. Nélkülük ez nem működne. Ez sem. Ez sem. És természetesen ez sem. Az intralogisztikától a szállítástechnikáig, a gép- és berendezésgyártástól egészen a mobil eszközökig. A kerekek és a görgők mozgásba hozzák a világot. A Blikle fejleszti és gyártja ezeket a kerekeket és görgőket, ami azt jelenti, mi hozzuk mozgásba a világot. Innováció, találékonyság és a kör iránti szenvedélyünk hajt bennünket minden nap 1953 óta. Egy már harmadik generációs családi vállalkozásként. Mintegy 1300 kiválóan képzett munkatársból álló csapattal, közülük 900-an a Rosenfeldi központban. Teljes körű szakértelemmel dolgozunk ügyfeleink fejlődésének előmozdításán. Küldetésünknek tekintjük, hogy a világ legjobb kerekeit és görgőit fejlesztjük és gyártsuk valamennyi felhasználási területre. A legkisebbtől a legnagyobbig, a hidegállótól a hőállóig, a gyorstól a lassúig. Egy szóval sokféle kereket és görgőt gyártunk. Csak az alaptermék kínálatunk 30 000 darabból áll. És ha valamilyen különleges termékre van szüksége, akkor mérnökeink személyre szabott megoldásokat dolgoznak ki. Évente jóval több mint 1000 egyedi testre szabott megoldást készítünk. A kerekeinket és görgőinket mi magunk gyártjuk, magas szintű vertikális integrációval, házon belül. A legmodernebb, egyedi gyártási technológiával kombinált korszerű eljárásokkal. A saját szerszámkészítéstől, az acél megmunkálástól és heggesztéstől, az automatizált gyártásig és a rugalmas összeszerelésig. Készüljön akár gumiból, műanyagból vagy poliuretánból. A Blikle-nél minden egyetlen kézből származik. Fontos számunkra teljes körű minőségirányítás. Világviszonylatban egyedülálló tesztlaboratóriumunkban a legmodernebb vizsgálati rendszereket használjuk a kiváló minőség biztosítása érdekében, úgy, hogy termékeinket a legkeményebb üzemi körülmények között is próbára tesszük. A 100%-os Blikle minőségért. Mindez a Blikle-nél valósul meg a sváb Rosenfeld városában. Több mint 120 000 négyzetméteren a világ legnagyobb kerék- és görgőgyártó üzemében. Fenntartható módon. Ez a Made in Germany az egész világ számára. Globális piacvezetőként több mint 20 nemzetközi leányvállalattal 120 országban biztosítjuk, hogy ügyfeleink kerekei tovább forogjanak. A legmodernebb raktár és logisztikai rendszerünknek köszönhetően tudjuk világszerte biztosítani termékeink gyors elérhetőségét. Nagyon fontos számunkra a személyes kapcsolattartás ügyfeleinkkel. A helyszínen, digitális formában, vagy a Blikle élményközpontunkban, ahol ügyfeleink testközelből ismerhetik meg termékeinket. Tehát miért is a Blikle? Mert mi vagyunk a legjobb partner. Önnek, az ön terméke számára, az ön sikeréhez. Blikle. We innovate mobility.